Mencer Tamás miatt fog kirobbanni a háború USA és Venezuela között? Nagyon valószínű, hogy nem, de cserébe Mencer Tamás bemutatja nekünk, hogy hogyan működik a keresztény demokrácia urambátyám rendszere. Nyugi, el fogunk jutni Trumpig, de kezdjük Mencer Tamásnál, mert felrakott egy videót, amiben elmondja, hogy hogyan lehet megoldani 700 ember problémáját. A miniszterelnök azt mondta, mert mondtam neki, hogy elnök úr, én szeretnék 2 milliárdot bevinni a választókörzetbe. Ez így működik. Nyilván szeretne 2 milliárdot bevinni Mencer Tamás a választókörzetébe, de hogyan működik a demokrácia? Vannak a nagy, közös országos problémák, alulról szerveződve a problémákat ugye így fölviszik az emberek magasabb és magasabb szintre, és aztán pedig közösen a parlament az dönt róla, hogy mik a legfontosabb dolgok, és mire allokálja a pénzt. Mencer Tamás fejében nem így működik a demokrácia, és sajnos a gyakorlatban sem. Kisebb-nagyobb dolgot, amit fontosnak gondolnak az ott élők. Azt mondta, Tamás, ez nem rossz ötlet, ez rendben lehet, de minden forintot sokan szeretnének elvinni az ország különböző tájaira fejlesztésekre, úgyhogy településről településre halad. És hogyha te Végtelen bölcsességében a miniszterelnök úr így oda járul elé a Mencer Tamás, miniszterelnök úr, akkor én szeretnék kérni pénzt. A miniszterelnök úri kincstárból szeretnék kérni egy kis pénzt, és akkor a miniszterelnök úr azt mondja, hogy figyelj, vigyázzál Tamás, mert bölcsen kell gazdálkodni a miniszterelnöki kincstárnak a vagyonával. meg tudsz engem győzni, hogy az indokolt, akkor meg kell győznöd engem! Meg kell győznöd engem, Mencer Tamás! Azt mondja Orbán Viktor, hogy nagyon vigyázzál, mert 2 kérdésre helyesen kell válaszolnod. Hány kilométer per óra a maximális sebessége a töketlen fecskének? Mi a kedvenc színed? Vigyázzál, hogy hogyan fogsz felelni, mert hogyha rosszul válaszolsz, akkor Gyurcsánnyá változtatlak. Nem tudom, tényleg, édes Istenem. És amikor Solymáról tárgyaltam a miniszterelnökkel, akkor Egyiptomban volt. Amikor Hát nem mindig tud itthon lenni a miniszterelnök úr, neki a világ dolgaival kell foglalkozni. Hát hol itt van, hol ott? Egyiptomban, Amerikában, ez ilyen. Szentiváról, akkor meg Amerikában. Hívtam a piros telefonon, hogy mondom, főnök, tényleg nagyon fontos, ami Washingtonban történik, ez nagyon fontos, de itt lenne a Szent Ivániak. Ugye azt mondja, mondja Tamás. Volt erre lehetőség 2 ilyen amerikai nagyfejű közötti tárgyalások között. És mondtam, Szóval Orbán Viktor éppen arról tárgyal, hogy akkor hogyan lehetne itt a békét előre mozdítani a világban. Ez az egyik kép, amit elénk fest a Fidesz. A másik, hogy közben hívja a Mencer Tamás, hogy figyelj, Szent Ivánon fel akarunk újítani egy játszóteret. Most kell nekem ez a 2 milliárd, mert különben nem tudom ki fog indulni, de le fog győzni, az büdös kurva élet. Adjatok már pénzt, miniszterelnök úr, egy kis pénzt a választókerületemnek. Itt most ezt mondták, hogy ez most így fontos, és akkor gyorsan ezt szavazatot itt maximalizálnom kell. Orbán Viktornak meg ezzel kell közben foglalkozni, hogy a Mencer Tamás hívja, de amúgy meg ezt el kéne így hinnünk? Nem tudom. az volt a célom, hogy valahol a tárgyalások között erre egy Orbán-Mencer megállapodást kössek. Orbán-Mencer megállapod. Így működik az ország. Urambátyám országban, urambátyám módszerekkel lehet bármit megoldani. Lehet amúgy, hogy 1 milliárd is elég lenne, hogyha ez közbeszerzésen, meg normális folyamatokon menne keresztül, így meg úgy tűnik, hogy 2 milliárd. Valószínűleg sose tudjuk meg, hát de valószínűleg áprilisban. Mert azt is látjuk, hogyha normálisan ki vannak írva a közbeszerzések, akkor 40%-ot lehet spórolni. Csak az üzemeltetésen, a 12. kerületben Márki-Zay mennyit spórolt, Hódmezővásárhelyen. Ez a 40%, ez a neradó, amit folyamatosan be kell nekünk fizetni. Ha csak ezt rászámoljuk, akkor 1,2 milliárd. Mencer, hogy van ez? Szent Iván ügyében. Azt mondta, jó, ez indokolt, ezeket meg lehet és meg kell csinálni. Mivel győzte meg? Mivel győzte meg Mencer Tamás? Hát erről miért nincsen szó? Meséld már el, Mencer Tamás. Mi volt az, amivel meggyőzted Orbán, hogy hát itt vannak 700-an, és azt mondják, hogy ramaty állapotban van a játszótér. Hát igen, Mencer Tamás. Én akkor azt mondom, hogy itt van pénz, tessék, engem meggyőzte. Rendben, meggyőztél, Mencer Tamás. Meg tudtad mondani, hogy milyen sebesen repül a töketlen fecske, vagy visszakérdezett, hogy európai vagy afrikai? Megoldotta. Az okos Mencer Tamás hozott is ajándékot, meg nem is. Meg pucéran ment, meg nem is. Pőré elmével érkezett Mencer Tamás Orbán Viktor miniszterelnök úr színe elé. Istenem.
Miért mesél ilyeneket nekünk a Mencer? Te magát járatja le. Úgyhogy én alapvetően azzal a hírrel, jó hírrel Jó hír! Meg tudtam győzni ebbe az urambátyám rendszerbe a miniszterelnököt arról, hogy ez a játszótér újuljon föl, ne valamelyik másik. Nehogy a gyermekinkubátorok újuljanak meg Miskolcon, nehogy a győri CT-t javítsuk meg, nehogy a szolnoki kórház liftjét. Ez van, Szentendrén a Vitályos Eszter a 11-es utat nem tudta felújítatni. Miért nem? Mert nem hívta fel az Orbán Viktort, hogy jöttem az okos lány a miniszterelnökhöz, és akkor hogy vigyem az embereknek a jó hírt. Jó hír! Ó, de jó, elhozta a Mencer Tamás. A jó hír. Kezdtem önökhöz, hogy a polgármesterről is 700 szentiváni, illetőleg föltétlenül több, de 700 aláírós rajtuk kívül más szentivániak kérése is meg tud és meg fog valósulni. A Klapka utcát fel fogjuk újítani, és a játszóteret is fel fogjuk újítani. Ez meg fog valósulni. Mencer! Ez egy komoly ember. Láttátok, ott van, nézd. Komoly ember. Mencer adult men. Ő nem 3 gyerek egymás hátán egy ballon kabátban, hanem egy országgyűlési képviselő, aki demokratikus módszerekkel a demokratikus utat bejárva megvalósítja. Sikerülni fog. Mencer Tamás azonosította a nagy problémákat, amivel foglalkozni kell. Nem tudom, ez a játszótér az? Melyik az? A Saffi játszótér az, vagy a Slötyi játszótér? Figyelj, Mencer! Kérdezem az országgyűlési képviselő úrtól, melyik játszótér? Több szempontból is nagyon visszás. Bemutatja, hogy hogyan működik ez a rendszer, hogy ő oda jár az Orbán Viktor elé, és akkor kihasználja a kapcsolati hálóját, és akkor így lehet elérni bármit ebben az országban. Ez az óriási dolog, amit meg tudod oldani, hogy felújul az út és a játszótér, és az országnak az átfogó, horizontális problémáival, hát azzal meg nem hajlandó foglalkozni, mert az ugye a Brüsszel miatt, a Feri miatt, meg ilyenek miatt nem tud megjavulni a többi dolog, ami fontos lenne. A kórházak, az infrastruktúra, nem csak a Klapka utca. Van egy csomó másik utca, amit meg kell csinálni. Mi van az M100-assal, ha már itt tartunk? Mi van az Esztergom-Budapest gyorsforgalmival, ami pont, hogy elvezetni ezt a rohadt nagy forgalmat, ami például a Klapka utcára megy át a dugók miatt? Ezekkel ő nem foglalkozik. Amiről azt gondolja, hogy ezzel meg tudja nyerni a választókerületét, csak azzal foglalkozik és kész. És aztán meg van ígérve minden, tényleg a végletekig, mint hogy Vitályos Eszterék a Szentendrei utat ígérték meg, hogy a 11-est bővíteni fogják. Nem sikerült. 4 éve is megígérték. Nem csinálják meg. És akkor hozzá tehetjük még azt, hogy Orbán Viktor ugye így a békét így viszi a világba körbe, itt egy kis béke, ott egy kis béke. És akkor Mencer Tamás meg közben hívogatja, hogy miniszterelnök úr, a játszótér, a Slötyi játszóteret föl kell újítani, és akkor azt mondja, hogy mit csinálnak ezek a washingtoni nagyfejűek. Trump elnök nem csak Orbán Viktor előtt tartja nyitva az ajtaját, hanem nála járhatott most a szíriai elnök, és bemutatta Donald Trump, hogy milyen érzékenyen is áll más kultúrákhoz. Na, lássuk. This is men's fragrance. Yeah. This is no. It's the best fragrance. Come here, man. So what we'll do is just take that, Joe, put it in, and then the other one is your wife. How many wives? One. You guys never know, right? I never know. Parfümöt adott ajándékba a szíriai elnöknek Donald Trump, és a szíriai elnök felségének is, és aztán rákérdez, hogy hány feleséged van, és akkor mondja, hogy 1, és mondja, hogy hát nálatok sose lehet tudni. Látjuk, hogy nincs nagyon filter az öreg Trumpon. Ez már csak ilyen, ez egy adottsága az amerikai elnöknek. Kevesen tudják, valószínűleg azért, mert keveseket érdekel, de ez azért nem ilyen egyszerű, hogy egy embernek ott az arab világban akkor így csak így válogat, hogy hány felesége legyen, és akkor így azt mondja, hogy akkor most legyen 3, 4. Ez egy kicsit bonyolultabb ennél, azokat a feleségeket neki el kell tartania, gondoskodnia kell az ő jólétükről, meg a tőlük születő gyerekeinek a jólétéről. És ez azért nem egy olyan általános dolog. Ráadásul, hogyha egy második feleséget el akar venni, akkor abba az első feleségnek bele kell egyeznie. Úgyhogy na mindegy, ez csak egy kis kitérő volt. Kultúrpercek voltak, egy kicsit más kultúrákat is megismerhettünk. De amíg Trump ilyen jó ízűen elnevetgél Ahmed Assarral, addig a Gerald Ford anyahajó egy halom másik hadihajóval együtt Venezuela partjainál állomásozik, és az a kérdés, hogy kitöre a háború Venezuela és Amerika között. Péntek reggel meghallgathattuk dr. miniszterelnök urat, a péntek reggeli remek matiné műsorából, így elmondta a Szalmabábnak, hogy a Tisza elvenni a nyugdíjat, meg nem tudom, meg a DK. Mindegy. Elmondta, hogy Donald Trump, ő a béke embere, egy keresztény béke ember, aki békét akar, mindenhol ő gyűlöli a háborút.
Ő békét akar. Úgyhogy meghirdette ő is a saját drogháborúját, ahogy Magyarország is meghirdette a saját drogháborúját. Van egy ember, aki nem tudjuk hogyan, de meghalt, amikor drogot találtak nála. Ott van T-Deni, akinél razziázott a rendőrség, ott van Bajalex, akinél razziázott a rendőrség. Ja, hát meg persze ugye az a klub, ahol razziázott a rendőrség. És nem nagyon látjuk ezen kívül, hogy mi lenne a drogprevenciós megoldása valójában erre a kifejezetten társadalmi kérdésre a kormányzatnak, hiszen a kábítószer használat nem is a nagyvárosokban okozza már a legnagyobb problémát, ahogy az hagyományosan lenni szokott, hanem a falvakban, az alacsony keresetű emberek között. Nyilván az lenne a legjobb, hogyha nem lenne olyan régió Magyarországban, ami magára lenne hagyva, hanem mindenhonnan lenne kitörési út. De nem ezzel foglalkozik a kormányzat, hanem a drogellenes háborúval, tehát hogyha ott a drog, azonnal azt a drogot lőjék, ez így a megoldás, és ez a megoldás a Donald Trumpnak is mindenféle ellenségképeknek a megtámadásával próbálja a népszerűségét növelni. Venezuelában pedig az onnan érkező kábítószer lehet az, ami miatt kitörhet a háború. Eközben Orbán másik kedvenc békeembere, Vladimir Putyin, aki több mint 3,5 éve háborút folytat Ukrajna ellen, hetente 10 000-ek halnak meg emiatt, és nem hajlandó béketárgyalásokra, fegyverszünetről tárgyalni. Sőt úgy tűnik, hogy folyamatosan eszkalálja a háborút, miközben mindenkit atomtámadással fenyeget. Ő pedig azért felelős, hogy 2 héttel ezelőtt egy orosz hadihajó jelent meg az Amerikai Egyesült Államok partjainál. Nyilván ez is kifejezetten a béke jegyében történhetett. Háborús eszkalációról vagy megfélemlítésről egészen biztosan nem lehet szó Putyin esetében, Orbán Viktor szerint. Nicolás Maduro, Venezuela elnöke pedig a CNN-en keresztül üzent Donald Trumpnak, hogy ne legyen egy újabb Afganisztánja Amerikának, ne indítsanak háborút Venezuelában. Hát én nagyon szurkolok a békének, és nagyon remélem, hogy ezek a béketörekvések ezek eredményesek lesznek, és hogy Orbán Viktornak sikerül mindenhol békét teremtenie, de nem vagyok benne biztos, hogy ezekkel az emberekkel és ezekkel a módszerekkel lehet a leginkább békét teremteni, hogy valaki háborúzik, vagy valaki háborúval fenyeget. Azon is gondolkozzunk el, hogy meddig akarunk egy ilyen urambátyám országban élni, ahol nem a demokratikus utak működnek, hanem a személyes kapcsolatok, a hátsó, füstös szobák, és ahol az olyan emberek tudnak igazán érvényesülni, mint Mencer Tamás. Köszönöm, hogy ma is velem tartottatok, tartsatok velem legközelebb is, tartsatok velem rendszeresen itt ezen a csatornán. Iratkozzatok föl, lájkoljátok a videót, írjátok le kommentben, hogy ti mit gondoltok ezekről a kérdésekről. És találkozzunk élőben itt a csatornán vasárnap, élőben a fizikai térben, itt a linken meglátjátok, hogy hol vannak a stand-upjaim, és a virtuális térben rendszeresen ugyanitt. Sziasztok!